Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt vagyunk újra a Victoria 3 sorozatunk negyedik részénél. Folytatjuk tovább azt, amit múltkor abba hagytunk. No, az előző részek tartalmából volt egy kisebb forradalmunk saját magunk ellen, Habsburg Jóska ellen. Ugye itt van a jelenlegi uralkodónk, 64 évesen, ő kapott ultimátumot, hogy hát ugyan legyél kedves és vezess már be nekünk ezeket az érdekes törvényeket, mint például a földreformot, hogy eltöröltük a jobbátságot, és most már ebbe a még mindig a mágnánsok kezébe lévő ilyen földbirtokosi rendszerbe mentünk át. Én majd ezt szeretném, a magántulajdont szeretném majd bevezetni. Aztán milyen törvények lettek még? Eltöröltük a cenzúrát, és ezáltal ide hát, ha jól emlékszem, gyülekezési jog, talán igen, tehát gyülekezési jogba mentünk át. Aztán mi változott még? Általános szavazójog lett a Magyar Királyságba, ugye ezáltal, hogy ezt bevezettük, alkotmányos monarchia lettünk lényegében, de ugye a játék még nem így kezel minket, mert nem vagyunk függetlenek, mert ugye még mindig az osztrákok alá tartozunk. Jó, és aztán volt talán még egy törvény, ja igen, a Nemzeti Gárda, így van, hogy azt is bevezettük, szóval egy kicsit több ö, hadsereget tudunk kiállítani, ilyen tartalékos hadsereget, és ahhoz képest, hogy nem volt semmi, azért kaptunk egy pár bónuszt is. Oké, itt tartunk, és elindultunk az államcsőd felé úgy, hogy nem építek semmit az ég adta egy világon. Na most én ezeket a papírgyárakat valószínűleg előre fogom tenni, mert azt nézegettem még így a műsoron kívül, hogy papír az nagyon kellene, és kellene vas is az osztrák piacra, mert ugye az osztrák piacnak a része vagyunk. Szóval hát ha abból tudunk gazdagodni, és nem megyünk mínuszba. Na lássuk csak, menjen tovább az idő, próbáljuk meg a gyarmatosítási törvényt átvinni, és már jön is az új event, a radikális liberálisok Magyarországon. Hát ennek roppant örülök. Kárpátalján 20%-a radikalizálódik, mint hogyha nem lennétek elég radikálisak. Amúgy meg nem tilázattatok fel az előző részbe Jóska ellen. Tehát, hogy most nem értem, hogy most miért kell itt még szegény uralkodót itt piszkálni. Na jó, hát szerintem felvidéken többen élnek, mint Kárpátalján, hát nézzük meg. Kárpátalján a lakosság az 400, hát majdnem fél millió, felvidéken 2 millió, oké, jó, hát akkor a kisebbik rossz fogjuk választani. Kárpátalján radikalizálódjatok. Na lássuk, mit beszélgettek a törvényről. Hát mindenfélét, csak azt nem, amit én szeretnék. Roppantul örülök ennek is. Bürokráciát is veszítsek, hogy veszítsünk 10%-ot. Tudtam. Jó, bevállaljuk ezt, aztán bízom benne, hogy átmegy majd ez a törvény, avagy lehet, hogy ne piszkáljuk most ezt a törvényt, viszont elvileg, hogyha én ezt most lezárom, így van, tehát akkor 730 napig, 3 évig, ha jól számolom, 3 évig akkor nem lehet újra elkezdeni ennek a bevezetését. Na most lássuk, hogy mennyire erőltessük ezt. A liberálisok nagyon mozognak, a parasság farmerek nagyon mozognak, és hát a nemzeti... Mi ez? Nemzeti... Hát nemzeti mozgalom, igen. Igen, ők is nagyon mozognak, bár őket elvileg nem feltétlen kell, hogy foglalkozzak velük, mert hogy ha minden jól megy, akkor ha minden igaz, akkor 55% felé talán nem is mennek. Jó, akkor megpróbálkozunk még ezzel a törvénnyel, hát ha tovább megy. Na lássuk, itt mi újság van.
Hát a forradalom, igen, az eszménye az nagyon-nagyon tör előre. Milyen, mit szeretnétek? Hát gondolom köztársaságot, töröljük el a monarchiát, hát így van, köztársaságot. Akkor a föld reformot azt már nagyon meg kéne csinálni, ebbe is kereskedelem szempontjából át szeretnék menni. Be kéne vezetni az iskolákat is, amit jelenleg itt azért nem tudok. Mert megy a... Jó, hát oké, hogy az megy, de ez itt ezzel mi van? Ezt nem értem. Ja, hogy még a vallást is egy kicsikét meg kéne oldani ehhez. Jó, oké. Jó, mindegy, menjen tovább az idő egy kicsikét. Hát ha normalizálódik itt a pénz, mert nem akarom elhinni, hogy mínuszba megyünk, avagy azt csinálom, hogy hát sajnálom skacok, de én leveszem a fizetéseteket, mert muszáj vagyok. És ezt is fogom tenni. Le fogom venni a fizetésüket, és töménytelen mennyiségbe elkezdek adóztatni. Már mondjuk lehet, hogy a Authority-ből nem kéne veszítenem, nem, ezt így vissza, így is és keményen elkezdek adóztatni, mert sajnos muszáj vagyok. Hát ha már Jóska ellen beálltatok, a király úgy döntött, hogy jó, akkor viszont legyetek kedvesek egy kicsit fizetni is, mert meglettek azok a dolgok, amiket ti szeretnétek. Na, mi újság a nagyvilágban? Ó, Törökország háborúban áll. Nem, eszkalálódni fog a háború, tehát ez most fog kezdődni. Nagy-Britannia mellette, Oroszország beállt Egyiptom mögé. Mi a probléma? Itt mi történik? Közben felvidéken érdekes dolgok zajlanak. Legyen ez, kellene egy kis lojalista. Az igen. És miért miért fog folyni a küzdelem? Azt még nem tudjuk. Ja, itt van. Ejha, foglalni szeretnének a törökök igencsak sokat. Hú, de nagy követeléseik vannak. Az igen. És függetlenséget szeretnének az egyiptomiak és Bulgáriát, hogy szabadítsák fel független nemzetként. Tehát a ruszkik azok meg szeretnék gyengíteni a törököket. Nagy általánosságban itt az első háborúk, amik nagy általánosságban ténylegesen a ruszkik és a törökök között szokott itt kitörni, hát általában a törökök azok elbukják. Legalábbis én, amit eddig tapasztaltam. Szóval valószínűleg itt ezek a dolgok meg fognak történni. Na, autonómiát, hogyha szeretném. Nem szeretnék még autonómiát. Mennyi idő? 12 hét, oké, azt most már ténylegesen kivárjuk. És van pontunk arra, hogy diplomáciai kapcsolatokat javítsunk, szóval a britekkel elkezdjük, Erdéllyel és a horvátokkal is. Jó, ez a törvény nem fog átmenni, szóval én amondó vagyok, hogy fejezzük be ezt a törvénynek a bevezetését, mert csak az időt húzzuk vele. És kezdjünk bele valami érdekes dologba, ez biztos, hogy nem, ez nekem nem kell. Az biztos, hogy nem, mert én azt nem szeretném. Na lássuk, mi legyen, hogy legyen. Kis adózás. Próbáljuk meg a pénzt kicsit helyre rázni. Guild System. Radikálisok kevesebbek, hát mondjuk az amúgy nem lenne rossz dolog. Azt tudnám értékelni, hogyha nem lenne. Mit kezdjünk el? Mivel jutnánk előrébb? Nem. Valahogy a pénzt kéne helyre ráznom. Szóval
bürokratáknak adjunk egy kis hatalmat, viszont 25%-kal nő a... Jó, ennek nekiállunk. Ennek nekiállunk, pénzünk megy fölfele. Mi van akkor, hogyha én közben ezt folytatom? Mennyire fog ez változni? Mert ugye most a kormány legitimációja az durván esik, mert ugye bolondul adóztatunk most. Hát a törökök azok kapják az évet rendesen. Jó, és még így is pluszba vagyunk. Oké. Jó, mert ők is elkezdtek építeni. Nagyon jó. Jó, ez így egyelőre nekem nagyon tetszik. Itt mi fog történni? Itt mi fog történni, hogyha ez fölketyeg? Vagy ha ez leketyeg? Ti még ezt még mindig nem fogadnátok el. És hogyha a britekkel mondjuk elkezdünk bratizni, ők nagyon nem fogadnák el. A törököknél még az opció se, törökök már oroszok, még az opció se kerül elő. De most miért rontjátok velem a kapcsolatot? Ne rontjátok velem a kapcsolatot, légy szíves. Még ők se. Hát 1841-ben járunk. Van még igazából 9 évünk, hogy lejárjanak itt a paktumok, ha minden igaz, így van. Így van, hogy lejárjanak a paktumok, és akkor talán utána már Poroszország már elkezd bulizni az osztrákokkal a német egyesítés miatt. Addig valószínűleg itt az opció az, ami is fog megjelenni. Hát jó. Most miért vagyok megint mínuszba? Miért? Nem szeretnék mínuszba lenni, mindegy, ezt akkor is muszáj vagyunk felépíteni, mert valami pénz kell a házhoz. Na, beszélgessünk a törvényről. A mágnásoktól elvehetnénk még egy kis hatalmat. Nagyon jó, elkészült a nacionalizmus technológiája. Avagy ő nekik tudnánk, nem, én nagyon erősen szeretném, hogyha ezt bevezetnétek. Na, technológia. Technológiát, hogyha nem választatok ki, akkor elvileg elkezd így félrerakni a technológiai pontot minden héten, amit összeszedett. És, tehát nem vesz igazából kárba, legalábbis én eddig ezt tapasztaltam. Mivel folytassuk? Mivel folytassuk? Ez micsoda? Urbanizáció, tehát városiasodásra ad nekünk egy kis bónuszt. Mire van nekem szükségem? Én úgy gondolom, hogy nekem erre van szükségem, az 3 év. Vagy azt mondja, hogy nem tudjátok mit? Ha már úgy is terjed, akkor ezt fejezzük be. Mi történik már megint? Kiforrong. A radikálisok forronganak. Miért forrongtok? Mit szeretnétek, radikálisok? Kik itt a radikálisok? Ti. És ti most miért forrongtok? Mit szeretnétek? Általános szavazójog megvan. Megvan. Oké. Ezt én amúgy nagyon szeretném az iskolákat bevezetni. Én azt nem tudom, hogy bemerjem-e vállalni a rendes köztársaságot, mert úgy gondolom, hogy nem biztos, hogy még ennek itt van az ideje. Nagyon sok a monarchia körülöttünk, és hogyha maga a teljes államformánkat ténylegesen megváltoztatjuk, akkor nehezebb lesz diplomáciai kapcsolatokat kiépíteni a többi nemzettel. Jó, akkor tudod mit? Ja, és eddig mínuszba voltam. Ó, János, na mindegy. Most meg nem fogom tudni rátenni, gondolom. Hát persze, mert nincs elég pontom. Oké, jó, nem baj. Akkor legalább a törvényt kezdjük el egy kicsit bevezetni jobbra.
Elvileg 78%-ig tud fölmenni, az még annyira nem baj, és a lázadás terület az Alföld, tehát lényegében a központ. Jó, az még annyira talán nem is vészes. Na, mi újság itt a journalikben? Ez mi? Jó, hát ez ketyeg. Oké, a törvény az átment a komolyabb beszélgetés fázisába. Nagyon jó, haladjunk, mert kell a lóvé. Kell a pénz lóvéra. Jó, ezen felül ugye a 12 pont. Hopp, erre viszont csak az a baj, hogy én úgy gondolom, jó, tök jó lenne az intervention mindjárt egyből, de ezzel az adózással mínuszban lennénk, tehát én nekem nem kell jelenleg a 12 pont, mert egyszerűen nem éri nekem meg. Unió. Ugye Erdéllyel, most javítjuk velük a kapcsolatot. És a Magyar Honvédség felállítása. Nem, én ezzel most így nem szeretnék foglalkozni. Haladjon tovább akkor az idő. Ó, egy új hatalmi blokk jött létre, nagy koalíciós néven az Egyesült Államok vezetésével. Na, hát így már jobban tetszik a dolog. Nem szeretnék államcsőd felé haladni, mert annak sosincs jó vége. Na, mi újság itt a törökökkel? Mi történik itt? Hát itt mi van? Te ki vagy? Igen, el vannak foglalva. Oké. Na, mit beszélgessünk? A radikálisoknak menjen följebb a... de én nem szeretnék. Jó, menjen följebb. Elvileg még mindig nem tud. Aha, most már 85%-ra tud majd fölmenni. Jó, várjátok meg, légy szíves, míg átviszem ezt a törvényt, és akkor utána Habsburg József foglalkozni fog a ti problémátokkal is. Mert azért a törökök kapják az ívet rendesen. Ó, törökök belefoglaltak az orosz területekbe. Jó. Átment a végső fázisba, a 70% lényegében a 3% ellen. Bízzunk benne, hogy akkor ez a törvény be lesz vezetve. Kaja. Nagyon örülök neki, hogy szárazság van. Rizsvét, kereskedelmi, import. Jó, bevállalok egy kis mínuszt. Kis mínuszpénzt, meg támogatom a gazdákat. Ó, új. Ja igen, az élelem. Igen, kaptunk ugye erre egy módosítót, egy debuffot. Jó. Na, mennek itt a csatározások keményen. Hát nagyjából egy harc az így néz ki igazából. Kiküldöd a katonákat, és ők itt a erőviszony alapján eldöntik, hogy ki a jobb. Nagyon számít a hadvezérnek a statisztikája, és nagyon számít maga a hadseregnek a felépítése is, és hogy milyen tehát tényleg milyen hadászati eszközöket használtok, milyen az ellátmány, az utánpótlás, szóval minden is nagyon számít. Na, lássuk csak, vasutak. Nem biztos, hogy nekem a vasutak kellenének, hanem mondjuk, hogyha én elindulnék bevezettük. Így van. Jaj, de jó, 25%-kal megnőtt az adózási kapacitásunk, tehát hogy jobban tudunk adóztatni.
és a bürokratáknak a politikai ereje is megnőtt. Én nem bánom, nekem kellett az adózás, mert kell a pénz. Szóval én ennek most nagyon örülök, hogy ez átment. Még egy potenciális agitátor lehetne. Szocializmus. Megjelenne a kommunista párt. De ahhoz előbb még ez kell. Na lássuk, katonaság. Hát itt terjed ez, akkor essünk neki ennek. És akkor utána pedig építéssel, hogy haladunk? Jó, haladunk. Oké, jó. Nagyon jó, ezt nagyon szeretem látni, hogy így haladnak a dolgok. Jó, szépen lassan ezt a 160 000 fontnyi tartozást azt lefaragjuk, cserébe azért, hogy szétadóztatjuk szegény Magyar Királyságot. Havasalföld már nem javítja velünk a kapcsolatot, ezt szomorúan látom. Viszont őket Egyiptom már igazából teljesen elfoglalta. Tehát ők már kiestek igazából a háborúból. Hát valószínűleg itt veszt. Igen, jelenleg az egyiptomiak azok jobban állnak. Hát Egyiptom valószínűleg függetlenedni fog, meg fog jelenni akkor itt ezen a területen Bulgária, mint független államként. Nem baj, a törökök egy kicsit meg vannak gyengülve. Egyetlen egy dolgot sajnálok, hogy elvileg ugye csak ők támogatják jelenleg az én függetlenedési vágyamat. Szerbusz, osztrákok. Na, bejátsszuk még egyszer? Nem tudom, hogy emlékeztek-e az előző videónál, vagy a második részbe talán? Nem, az előző harmadik részbe. Ott játszottuk be ezt, hogy mi lenne ha. És akkor mi lenne ha? No, 15%, jó, 15%-ra még nem. Arra még nem. Arra még mi nem játszunk ilyesmit. Mert nem fogja elfogadni, a kapcsolatokat meg jobban nem szeretnék mondani. Oho! Hogy itt is lehet látni akár, hogy egy radikális mozgalom, ő náluk is. Na most az osztrákoknak lehet, hogy keresztbe tudnánk tenni. Ezt hogy tudnánk támogatni? Nézzük már át. Hogy tudnánk ezt támogatni, hogy ez tényleg buli legyen. És törvényt meg közben nem. Habsburg Lotaringiai József, a királyunk megsérül, és 2 évre vesztünk autoritást és legitimitást. Tehát roppantul örülök. Figyelj, Jóska, oké, hogy meg vagy sérülve, de mondjuk nem adnád át? Nem? Nem szeretnéd átadni a hatalmat másnak? Ja, igen, ezt itt nem. Jó, oké, törvények. Törvények, jó, magánytulajdon. Neki esünk, hadd szóljon. Remélem ti itt lehiggadtok. És itt pedig presztist kaphatnánk, vagy a borunkra kaphatnánk 10 évre egy nagyobb. Jó, kapjunk. És a vörös tavasz végig nyomtuk, mint eventet. Oké. Mit jelent ez számunkra? Royalistákat csinálhatnánk belőlük, vagy ők kapjanak politikai erőt? Kapjatok politikai erőt. Haladjunk a játék szintéren. Szegény törökök. Ti lázadjatok föl.
Hogy elvileg tudnánk ezt támogatni, hogyha lenne elég pontunk. Nem rossz. A jó kajával hogy állunk? Jelenleg az van. Na, hol termelünk? Alföld. Alföld, bánát. Felvidékről is. Jó, tehát igazából mi termeljük meg lényegében a kajának a nagyját. Ezt nagy örömmel látom. Jó. Akkor. Nem. Jó, én ezeket nem szeretnék húsit látni. Mert elvileg viszont húsból mínuszba vagyunk. Így van, húsból mínuszba vagyunk. Jó, elkészül a másik papírgyár. És utána a vasra is rákattanhatnánk. Úgy erőteljesen. Na. Egy újabb reformötlet. Hűha, itt meg közben ők meg mindjárt föllázadnak. És föl is fognak. Roppantul örülök. Igen, a radikálisokat vissza tudnánk csökkenteni. És a parlamentáris köztársaságot be tudnánk instant vezetni. Ó, na srácok, ez megint egy érdekes dolog. Egy érdekes event, amivel akár előrébb tudnánk lépni. Na lássuk. Vagy az, hogy nem, és föl is lázadnak, mert hogy ugye ezt követelik a parlamentarizmust. Tehát az öreg uralkodó, tehát Habsburg József belátja azt, hogy igazából nem tudja tovább az országot kézben tartani, a forradalom kitört a Magyar Királyságba, igazából nem tudja ezt már kontrollálni, így hát enged igazából a követeléseknek, és azt mondja, hogy legyen így. Eltűnt a címer. 1841. december 22-én, karácsony előtt pár nappal, a Jézuska egy kis nyoszogatással meghozta a köztársaságot Magyarországra. Szóval ezzel is előrébb vagyunk a játékba, 1841. december 22-e. Juhú! Na haladjunk akkor tovább, lássuk, hogy mi lesz ebből. Ki most itt nekünk a vezető, hogy ez hogy van, mint van, ki az, mi az? Tehát te vagy jelenleg a miniszterelnökünk, ha úgy tetszik. De ugye választások meg majd lesznek 44-be, és utána fog ez ténylegesen megváltozni. Jó, hát Authority-ből nagyon sokat veszítettünk pont amiatt, hogy ugye most erre átálltunk. A törvényt ők nagyon támogatnák. Én nem szeretném, hogyha ti azért ugye annyira erősödnétek, de ez igen. A játék néha csinál ilyet. Köszönöm, játék. Tehát neked nem tetszik az, hogy mi köztársaság legyünk. Na látjátok, ezért kezdtem azzal, és ezért mondtam azt nektek, hogy pont ezért nem fogok Iron Man módba játszani, mert hogyha most mondjuk megsérülne egyúttal a fájl is, akkor vághatnám a kukába az egész streamet, szóval ezt nagyon nem szeretném. Na, menjünk vissza az utolsó automentésre.
És lássuk, hogy hajlandó-e nekünk a játék tovább engedni a mi kis köztársaságunkat. Na, a radikálisok fellázadtak Bajorországba. Az osztrákoknál mi újság van? Ott lázad? Ott bizony fognak lázadni. Ott bizony fognak lázadni. És így viszont a szabadságvágyunk nagyon durván fölment. Igen, mi most így nem fogadnák el. Jó, menjünk tovább. Így nem fogadnák el ezt a követelést. Na, itt mi történt? Oké, megkapta a plusz 15%-ot. Na, menjünk tovább. Elvileg most az élelmiszeriparra rákattantunk. Így van, hogy legyen húsikánk. Nagyon jó, mert ezt nagyon szeretném, hogyha lenne a piacon. Aztán utána valószínűleg rá is mehetnénk a következő hiányciklésünkre. Mi történik? Miért történik? Ja, igen. Föllázadtak. És mivel mi alárendelt szerepbe vagyunk, ezért ugye az osztrákok oldalán csatlakozunk automatikusan be. Hát én bizisten, hogy nem fogom javítani a kapcsolatot. Na most mi van akkor, hogy most a radikálisok az osztrákoknál fellázadtak. 42. január 21-ben járunk. Azt mondja, hogy 25% eséllyel elfogadná az, hogy megnöveli az autonómiámat. Mi lenne, hogyha az osztrákok azt mondják, hogy a saját piacommal azzal viszont foglalkozhatnék. Add ide nekem a saját piacom. Köszönöm. Na! 42. január 24-én most már mi vagyunk a saját piacunknak az őre. Jó, ezt ide ő nem akarja elfogadni. Tehát mi irányítjuk a saját piaci gazdaságunkat, kajánk van, fahiányunk van, halhiányunk van, papírhiányunk van, fegyvergyártás, nagyon jó, hihetetlen, roppantul örülök. Na, oké, hát akkor ezt kezdjük el rendbe vágni. Egy biztos, ugye a jelenlegi törvényünk az a merkantilizmus, arra pakolhatunk egy csomó mindent. Oké, jó. Akkor, amit én nagyon szeretnék, az az, hogy a fát import. Azt leveszem, viszont ti nem exportáltok, úgy megadóztatom, mint az állat. Tehát itt tudjátok azt beállítani, hogy az importra tesztek mondjuk adót, vagy ugye segítitek a kereskedőinket abban, hogy be tudják hozni. Tehát, hogyha megéri nekik ugye a világpiacról bárhonnan behozni, hogy ők azt profitálisan el tudják adni itt az országba, akkor behozzák. Én most azt mondom, hogy ezt csak így ennyin hagyom, viszont kivinni sehova nem viszel ki. A ruhával ugyanezt fogom tenni, hogy nem visztek ki. A hallal ugyanezt fogom tenni, hogy nem visztek ki. Tehát az összes ilyen hiány cikkemre, ami most jelenleg van, arra azt mondom, hogy így kereskedjetek. Jó, a húst azt meg fogom oldani, azzal nincs gond, viszont fegyvert sehol nem szállítotok. Azt viszont hozzatok be, sőt szűrjünk rá így. Hajó, hát nekem hajó nem fog elvileg kelleni, mert ugye jelenleg nincs kikötőm. Na még egyszer. Jó. Itt milyen hiányaink vannak. Jó, a szén az egy kicsit drága, de az be fog indulni.
elvileg ezzel nem kéne, hogy probléma... Ó, de abból van probléma, mert nincs. Nincsen szürk. Ezt mire használjuk? Ja, csak kell a lakosságnak. Értem. Jó, hajókra nem lesz szükségünk. Van egy vas, jó, vasból jók vagyunk, oké. Jó, nyers, tehát luxus cikkek. Luxus cikkekből, jó, hát akkor igazából azért nem gáz a helyzet. Nem gáz a helyzet, az biztos, hogy én ezt így beállítom, és akkor hagy szóljon így ez. Húhú, 0,75-tel megy fölfele. És amúgy itt... Én hajlandó lennék titeket támogatni. De az a baj, hogy jönnek a poroszok, Württemberg, szászok, Baden, még Szerbia is ide állna be. A többiek nem. Az oroszok azok most nem feltétlen szeretnének itt bármit is. Nekünk így, hogy most ez történik. Van valami, bármi olyan lehetőségünk? Nem, nincs. Na jó, hát ez így egy érdekes felállás. Nagyon el lesznek verve. Jó, a kaját azt mindjárt megoldom. Sőt, a kajára is ezt fogom mondani, hogy nem visztek ki. A francia köztársaság beszállt a lázadó. Hoppá! Hoppá, ez így viszont egy nagyobb buli lesz. Figyelj, osztrákok! Nagyon szeretném. Jó, egy kicsit. Úgy. Jó. Homestanding átment a következő fázisba. Itt mi történik? Radikális mozgalmunk az menne följebb. Jaj, nem áll, gyerekek, ne lázadjatok már föl, légy szíves. Mert én ezt nagyon nem szeretném. Ha így is menjünk, vagytok 86-on. 5 évre kapnak. Kis politikai hatalmat is 10%-kal megugrik, jó? Legyen. Jó, oké, elvileg ez meg fog állni. Na és most mit szóltok? Még mindig nem. És miért? Osztrákék, miért? Pedig elvileg jóba vagyunk. Jó, kaját azt meg fogom oldani. Jó, hát ez mindenféleképpen. Papírgyárak. Na lássuk, nézzük át egy kicsit a technológiákat, mert ez így nem fog működni, hogy nem tudunk eleget termelni. Azt mondja, hogy a vasat, vagy erre ráállnánk. Kicsit kevesebb lenne, nem, azt nem szeretném, hogy a likőr. Jó. Bútorgyárak. A bútorgyárak már alapból használnak szerszámot. Jó, szerszám, műhely, vas. Jó, hát te nyugodtan átállhatsz vasra. Papírgyáraknak meg pedig nincs szulfúrja.
De favágó kunyhóm sincs elég. Jó, cukor. A cukornak akkor így lejjebb menne az ára, viszont a gyümölcsnek megugrana fölfele. Akkor ezt én most úgy vagyok, hogy így hagyom. Állítgathatnám egyesével is, de én az egyszerűbb dolgok híve vagyok, én azt mondom, hogy akkor egybe légy szíves. Jó, itt a szerszámoknak megugrana az ára. De profitálisabb lenne, de abból most amúgy is építek, szóval igazából az nekünk jó lesz. Szén. Szenet egy kicsit többet tudnánk. Jó, ez nekem oké. És itt meg vasat tudnánk jól lejjebb nyomni. Jó. Nem. Én azt mondom, hogy csináljad. Jó, üveggyárunk nincsen. Jó, szolgáltatásoknak az ára. A szenet azt most neveltük meg. Nem baj, csináljad. Jó lesz, az be fogja az magát lőni. Papír az ugye az még mindig kevés, van jó, jelenleg úgy maradunk. Szerszámok, még mindig szerszámok, igen, tehát a szerszámgyártásra is valószínűleg rá kéne állni. De még mindig azt mondja, hogy ez egy oké, nem baj, rá hagy menjen. Radikálisunk most kevés van, és mi lenne, hogyha én átvenném tőletek, tehát államosítanám, kifizetem. Radikalizálódik pár ember, és én ezt kifizetem. Tudjátok mit? Én ezt kifizetem nektek. Jó, én szeretném, hogyha a favágók az enyémek lennének. Kereskedelmi centerek. Hát nem tudom, hogy ti mit szeretnétek itt használni. Hajók. Hajók. Jó, és az építő szektornak, annak meg följebb menne akkor az ára. Nem. Na lássuk, hogy így mit művészkedik össze nekem a játék. Úgy javítsuk csak szépen a kapcsolatot. Ez egy jó nagy buli lesz. Na jó, innen fogjuk majd folytatni. Tartok egy kis szünetet, aztán jövök szerintem egy 10-15 perc múlva. Jó, törvények mennek. Jó lesz ez. Jó, találkozunk egy 10-15 perc múlva. Jó, addig is lehetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na addig is sziasztok!